Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el a személy, akire gondoltok. Mi az, amit jó lenne, ha tudnátok, de ő aztán nem mondja, vagy azért, mert nincs rá módja, vagy ő maga sincs vele tisztában. És ezt nézzük meg szokás szerint 3 különböző kártyával, és mielőtt belekezdek, emlékeztetnélek benneteket, hogy az a lehetőség, amit már korábban meghirdettem, hogy 40%-os kedvezménnyel tudtok a következő hónapra, január-februárra ilyen karmaoldást, meg kurzusokat igényelni, az még a vasárnapig van, erre addig van lehetőség. Ha úgy gondoljátok, akkor éljetek vele, én nagyon szívesen és örömmel veszem, hogyha január és februárban is lesz együttműködés, és amit még javaslok figyelmetekbe, hogy januárban nem tudtok ilyet, az biztos. Tehát, hogy januárban nem lesz rá lehetőség. Tehát most tudtok, és így igyekeztem arra lehetőséget adni, hogyha már ennyire vagytok kedvesek és követtek itt a csatornán, akkor így előre gondolva tudtok és legalább kedvezményt adva arra, hogy mégis valami módja legyen annak, hogy januárban tudjunk beszélni. No, akkor ezügyben tudtok keresni az elérhetőségeken, és a leírásban megtaláltok mindent, de akkor hozzá is kezdünk itt annak, hogy mit nem mond el ez a személy, mi az, amit ő titokban tart. Igen, nézzük, mi az, amit ő nem beszél róla, nem mond el, mi az, amit ő nem mond el. Ez volt az első. Megnézzük a másik pakliból. Mi az, amit ő nem mond el? Miről nem beszél? És a harmadik pakli, az pedig a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája. És ez a szöveges, ez pedig arról szól, hogy mit mondana el, hogyha mégis képes volna beszélni a benne lévő rejtélyekről, mit mondana mégis, de most nem teszi. Jó, na meg is érkeztek. Amikor megjött ez a kelyhák hármasa, először automatikusan ez a temperance, a kiegyenlítődésnek az energiáját érzékeltem rajta, és akkor így meg is jelent itt középső lapként, tehát mint olyan energia, ami uralja ezt az egészet, de nézzétek, alatta is a kelyhák hármasa van, tehát itt majd mondom, hogy mi jött közben aztán ehhez társítva, de itt még kijött a botok ötöse, az erő, aztán, mint mondtam, a kelyhek hármasa, a kiegyenlítődés és a kardok ásza. Tehát amikor ez kijött, akkor a kiegyenlítődésnek az energiáját éreztem, olyan, minthogyha ő most azzal lenne elfoglalva, hogy méricskél, öntögeti jobbra-balra, hogy az ő érzelmeit, hogy most akkor kinek adjam az érzésemet, neki, vagy mégis inkább neki. Tehát, hogy így önti jobbra-balra, és állandóan folyik ki, túlcsordulnak az érzései, nem tud vele mit kezdeni, mind a kettőt szeretné, és olyan, mintha a harmadikra csobogna rá ez az egész, vagy valakire így ráfröcsög, de tulajdonképpen nem is biztos, hogy érzi ezt, vagy nem átérzi. Tehát azért mondom, hogy itt a kiegyenlítődés az azt jelenti, hogy ő
bizonytalan abban, hogy ő mit is akar valójában, hogy merek érezni, nem merek érezni, vagy mi legyen. És itt a botok ötösével ez tulajdonképpen ez egy vitát szokott jelenteni, a botok ötöse a veszekedésnek alapja, de ez, ez olyan fajta veszekedés, mint ahogy itt is lehet látni, hogy itt két ember húzakodik. Tehát nem olyan fajta veszekedés, mint a kardok ötöse, hogy akkor na gyere, kard ki kard, és akkor vívjuk meg a csatánkat, nem, hanem itt bizonyos esetekben érvelés, manipulálás, verbális bántalmazás, illetve verbális meggyőzésnek álcázott manipuláció, inkább így mondanám, mert ma már nagyon nem tudunk verbális meggyőzéssel élni, sokkal inkább előalkotott a manipulatív beszéd, kommunikáció, még akkor is, ha nem vagyunk ennek tudatában, ennek karmikus okai vannak, és ezeket például, amikor oldást csinálok, akkor nagyon is kijönnek, hogy mennyire messze nyúlnak vissza ezek a karmák, hogy manipulatívan beszélünk, és hozzuk magunkkal családi vonalon is, meg egyéni vonalon is, és általában most összegződnek. Na és itt is erről a kardok ötös is, erről a manipulatív, húz meg, erez meg, az ugyanaz az energia, mint amit itt érzek, hogy innen is öntöm, onnan is öntöm, ezt is akarom, azt is akarom, és ők is így vannak. Ez lehet ugye egy embernek a belsejében is, hogy ide húz egyszer a gondolata, a szíve, másszor oda húz a szíve, de ott vannak a botok, és most akkor ő mit csináljon, és tehát így ezt írja le itt a botok ötös, de szerintem itt az összes többi kejhek hármas is, és itt a végén megjelenik az erő nagy arkánuma, aminek az lenne az üzenete, legalábbis számomra az, hogy jó lenne felülemelkedni ezen az egészen, és ezt a emberi síkon megvívott csatáinkat, meg érzések, érzelemvilág méricskélést, ezt valami más belső erőnek a megerősítésére felhasználni, mert ez fogja majd megadni a választ, hogy konkrétan itt is, hogy melyiket válasszam, vagy mit kezdjek vele. És ha megyek tovább, ugye ez most itt a belsőben lezajló dolgokat mutatja. Itt a belsőben 3 nő az, akit megjelenik itt a kejhek hármasán. Olyan, minthogyha ennek a személynek az életében lenne 3 nő, aki közül nem bír választani. És 2 az egymással szemben van, tehát a 2 az vetétás. A harmadik az pedig kívül áll ezen a 2 személyen, illetve úgy kívül áll, hogy az nem számít bele ebbe a egyik kehely, másik kehely, egyik kehely, másik kehely. Mint ahogy itt is mondtam, hogy öntögeti, ő nem bírja eldönteni, hogy most ez legyen, vagy ez legyen, de minden fröccsenésből az jól jár. És itt is ezt érzékelem, hogyha ezt így hétköznapiba akarom lefordítani, akkor lehet, hogy egy személynek van egyik pár, másik pár, és van egy gyermek, akivel meg nem tud mit csinálni, de az mindig kap a szeretetéből. Na most lehetséges, hogy ezt kellene neki itt az erőlapjával megérteni, hogy az a gyermek semmiképp sem jár rosszul, ha ilyenről van szó, mert hogy ő a szeretetét, az ő szeretete a gyermek iránt az ugyanannyi. Az csak túl tud csordulni, az nem cserélődik fel. A másik 2 személynél meg ott meg dönteni kell.
És itt a temperance, a kiegyenlítődés is arról szól, hogy ezeket a benne feszülő bizonytalanságokat, hogy most melyiket akarom jobban, azt neki kell eldönteni. Tulajdonképpen úgy egyenlítődnek ki az energiák, hogyha ő eldönti magában, hogy nem az, hogy mind a kettőt akarom, hanem az, hogy, és akkor itt egy felelősségvállalási probléma mondjuk így jön be, hogy tudomásul veszem, hogy a döntésemnek a következménye az, hogy bizonyos dolgokban veszteséget fogok szenvedni. A döntés arról szól, hogy miben akarok veszteséget szenvedni. Tehát amikor arról dönt valaki, hogy elválik, vagy a párjával marad, akkor arról kell valójában dönteni, hogy miben akarok én veszteséget. Ha abban akarok veszteséget, hogy én ezt a mindennapi problémát, amit most megtapasztalok, ezt nem akarom tovább elviselni, akkor ebben lesz úgymond veszteség, tehát ebből lesz kevesebb, több lesz a nyugalom. Ha meg itt maradok, akkor, és nem válok el, akkor pedig a nyugalomból lesz kevesebb, abban szenvedek el veszteséget, és lesz ez több. Tehát valami sérülni fog, nincs olyan, hogy mindent megkapok, mert ha ezt a két dolgot mondjuk megkapom, akkor lesz egy harmadik. A tökéletes állapot a mennyországban van. Ezt tudomásul kell venni. A Földön, a földi létezésben biztos, hogy van legalább egy vagy több dolog, amiben nekünk el kell fogadnunk, hogy az nem tökéletes. De a döntésünk mindig arról szól, hogy mit döntünk, hogy mi ne legyen tökéletes. És utána azután ne reklamáljunk, mert a nehézségek ott kezdődnek, hogy utána meg azt akarjuk, amit úgy döntöttünk, hogy nem akarunk. Itt a felismerést hozza el a Kardokásza, ennek a felismerését, hogy tulajdonképpen én döntöttem, vagy nekem kell dönteni, és hogy akár azt is felismerheti, hogy melyiket válassza, melyik döntés legyen, a zöld vagy a rózsaszín. De ehhez erő kell. Ez nem megy belső erő nélkül. Azért mondtam itt is, tehát ez így, ez az erő, ez a belső énünkhöz is nagyon fontos, meg a külvilágban is nagyon fontos, hogy ezt a bizonytalanságot, amit itt mutatnak a lapok, azt megéljük, ahhoz is egy erő kell, erőre van szükségünk. Úgyhogy tulajdonképpen ez az, amiről ő nem tud beszélni, mert ő valójában ilyen szinten nem látja át, mint ahogy én elmondtam, legalábbis ezt a belső részt biztosan nem. Ez a mindennapi megélését azt valószínűleg igen. Úgy látom, hogy ő már eljutott oda is, hogy jó lenne, hogyha ebben lenne elég ereje, de az erőt azt a szándék adja, a szándék, hogy végre pontot akarok tenni a végére, és ehhez kérek erőt, és csak ennyit kell mondani, hogy végre le akarom zárni. Az a szándékom, hogy le szeretném zárni ezt a folyamatot, a bennem lévő kétségeket, és ehhez kérek erőt, és a szándék arra, hogy utána nem fogok visszatáncolni. Mert amikor visszatáncol az ember, na az a gyermeki viselkedés. Tudjátok, mint amikor bemegyünk a gyerekkel a boltba, és megveszünk neki ezt, és akkor, mikor megvan, akkor azt mondja, de én mégis a másikat akartam. Na, ez pontosan ugyanez, csak felnőtt kiadásban, és ez a felnőtté válás, felelősségvállalásnak a valódi definíciója, hogy nem viselkedünk úgy, mint a gyermek, nem állunk le hisztizni, hogyha nem azt kapjuk, meg nem úgy történnek a dolgok, meg kiderül, hogy mi rossz feltételezésből indultunk ki, és akkor azt mondjuk, de hát nem tudtam, hogy ez így is lehet, és akkor
az mindig benne van a döntésben, tehát hogy ez a lényege a felelősségvállalásnak, és most valahogy ez nagyon fontos itt az ő esetében, hogy neki ezt kell tanulnia, és ez az, amit így nem beszél, de olyan, mintha meg is megjönne a felismerés. A felismeréssel kapcsolatosan mondanám, hogy most olyan energiák vannak, ami pontosan ezt a felismerések, a tisztánlátásoknak az idejét éljük, amikor van, aki évtizedeken keresztül akár egy téveszmében hitt, és most éppen megérkezik a tisztánlátás, mert most annyira erősen az égi energiák ezt szeretnék elérni az emberek lelkében, az emberiség fejlődésében, hogy végre lássanak már a függöny mögé, lássák már, hogy nagy összefüggéseiben mi történik az ő életében is, ugyanez a sajátunkban is. Lehet, hogy neked nem kell így a kelyhek hármasával méricskélni, de lehet, hogy valami más tekintetben, meg hasonló kiegyenlítődésre, hasonló olyan felismerésekre van szükség, hogy mi az, amit eddig ilyen, hát mondjuk sötétítő függönyön keresztül néztél, és csak elmosódott képeket láttál, és nem láttad az egész színdarabot, ami mögötte játszódik, és közben meg ott játszódott az életed. Tehát, hogy így ilyen energiákat élünk meg, ő nála ez nagyon erősen megmutatkozik, és akkor most megnézzük, hogy mi az, amiről ő beszélne ezzel az üzenettel. Azt mondja, hogy ő olyan toxikus helyzetbe került, amiből most már valóban és ténylegesen ki szeretne szabadulni, és szeretné tisztán látni. Tehát, hogy ő valahogy ezt érzékeli is, amiről eddig beszéltem, és ezért öntögeti itt például a kelyheit folyamatosan egyikből a másikba. De a következőnek azt is mondja, hogy nem biztos benne, fontosabban abban biztos, hogy nem ez a legjobb idő arra, hogy a kettőtök kapcsolatát most folytassátok, vagy azt akár magasabbra emeljétek, mert hát, mint amit mondtam, tehát ő még a belső küzdelmével van elfoglalva, és amíg ő ezzel van elfoglalva, addig ő nem tud erre a kapcsolódásra figyelni. És a harmadik szerint ennek folytatásaként azt mondja, hogy attól fél, hogy ez az út, amin te jársz, az a te utad, és azt neked egyedül kell járni, és ő most pillanatnyilag nem tud ebbe becsatlakozni. Lehetséges, mint ahogy mondtam, hogy és itt is ő is mondja, hogy neki egy olyan toxikus kapcsolódása van most, amit ő pillanatnyilag nem tud feladni. De, mint itt is mondtam, neki ehhez erő kell. Itt a bizonytalanság, ez végig hatalmas bizonytalanság. Ez mind a 4 lap arról szól, hogy egyik, másik érv, ellenérv, ezt csinálja, oda-vissza, ez a nagyon, nem tudom, hogy mihez kezdjek. Tehát neki ez az erő, az erőre van szüksége ahhoz, hogy ő döntést hozzon. Ehhez kell egy felismerés, hogy ő mit csinál. Először azt is fel kell ismernie, hogy ő ezzel mit csinál, mert ő nem biztos, hogy tisztában van azzal, hogy ő most itten bizonytalankodik, azzal meg, hogy másoknak ez milyen hatással van, a legritkább esetben jut eszünkbe. Hogy közben ezt mások hogyan élik meg, mert itt ő neki olyan nagyon nagy, látható ezekből a szövegekből, ő olyan nagyon-nagyon bele van ebbe
fáradva, hogy azt mondja, hogy te menjél inkább egyedül, mert én nem bírom ezt elviselni. Hát te rád meg végképp nincsen energiám és időm, tehát veled való kapcsolódásra. Úgyhogy ő most ebbe a mély veremben van, és én azt javaslom, hogy hagyni kell őt, mert ez mindenkinek elkövetkezik az életében, ugyanis neki biztos, hogy ez egy nagy élet feladata, hogy meg kell tanulni dönteni, és ameddig ő nem kerül olyan szörnyű helyzetbe, ahol ezt az erőt képes magából kihozni, addig nem tud hozzád kapcsolódni, nem hozzád senkihez. Itt, mint mondtam, itt a harmadik személyre csak éppen ráfröcsög az érzelem, annyi, amennyi itt az öntögetésből éppen kifröcsög, nem ő adja, hanem csak úgy van. Tehát, hogy így nem tudja ő szabályozni az életét most. Határozottan ezt érzékelem, hogy ő nem tudja szabályozni az életét. Próbál menekülni még mindig, a menekülési szakaszt érzékelem, azt, hogy ő neki ne kelljen dönteni, de én itt meg vagyok győződve róla, itt az erővel és a kardokászával, hogy neki egyszer hamarosan döntenie kell. Most nem ott tart. Hát erről nem beszél. Ehelyett mindenféle zagyvaságot mond, ami persze igaz, mindegyik, de az is egyfajta ilyen álduma, és álbeszéd, állarcszerű beszéd, úgyhogy ez látszik most, hogy mi az, amit ő titokban tart előled. Ez ne keserítsen el téged, ezt használd fel úgy, hogy ő tud, hogy ő milyen állapoton megy keresztül, ha ő így vagy úgy viselkedik, de persze ez csak azoknak szól, akik tudják, hogy itt van nekik esélyük. Abban az esetben, hogyha ez a személy sosem volt igazából kedves hozzátok, ha sosem volt olyan gesztusa, ami alapján tudnátok, hogy azért ti egyébként első számúak vagytok az ő életében, hanem csak kihasználásként volt, akkor ez nem nektek szól. Akkor azt értsétek meg, hogy nektek van ilyen bizonytalansági problémátok, és akkor nektek szólt, vagy minthogyha ti lennétek az ő helyében, akkor ilyen értelemben szólt nektek ez a kirakás, és ilyen értelemben érdemes végig gondolni és újra végig hallgatni ezt az egészet, mert akkor ilyen üzenete van a számotokra. Köszönöm, hogy itt vagytok, és köszönöm a kommenteket, a lájkot, a feliratkozást, köszönöm, ha jelentkeztek egyéni kirakásra is, vagy éltek a lehetőséggel, az elérhetőségemet és minden mást a leírásban megtaláltok. Amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!